Hát szervusztok, srácok! Ismét egy hazai alkotás. A Chicken Police fejlesztőitől, a The White Gentleman-től. A napokban jelent meg ez a játék. Ez a kávézó management játék. Nagyjából 2-3 óra hosszúságú, és ingén pár napot ölel fel a történet. Ez a 4 eurós beszélgetős, noir kalandozós, legalábbis beszélgetésekben kalandozós játék. Főhősünk a már előző részből ismerős Zip lesz egyébként. Bártulajok vagyunk Clovil és a Hive között. Beszélgetünk el a vendégekkel, ki kell őket szolgálunk étellel, itallal, oda kell figyelni, hogy pontosan mi az, amit ők kérnek, és ízlésesen tálalni azt. Nagyjából ennyi egyébként. A Chicken Police 2 pedig készülőben. Továbbra is. A beállítások pedig ilyenek. Ezekkel a beállításokra fogok játszani, és van egy nagyon fontos menüpont itt az opciókban, ez pedig nem más, mint az irányítás. Jobb klikkel vissza, bal klikkel, minden más. Ilyeneket lehet itt csinálni. És van magyar nyelv alapból a játékban, szóval ez nem gépi magyarítás, nem magyarítást készített valaki, hanem ez alapból a játékban van. Érthető okokból kifolyólag. Köszi a 16 hónapot, Ádám. Another day at the meat grinder. Egy újabb nap a darálóban. Huh? Na, és itt túl rajta. There's a little cafe a város határában áll egy kis kávézó. Mine na, az én cafe. Kis kávézóm. This ez a senki földje, ahogy én szoktam hívni. A béke kis poros szigetem. Pont Clovil, az állatok városa és a kaptár. Avagy a bogár gettó között, ahol az állatok a rovarokat száműzték. Te engem nem érdekel a politika. Az én célom egyszerű, békében élni, elfelejteni a múltat, és persze a legjobb kávét főzni, az egész vadvidéken. Ez utóbbival általában nincs is probléma. Az a múltat felejtős rész. Most az valahogy mindig újra és újra feladja a leckét. Hát mit tehetnék? Csodródom az árral. Ahogy a jó anyám mondta egykoron, akárhogy is lesz, úgy lesz. A kávé sosem megy ki a divatból. Első nap. Új élet, új menü. El is kezdődött, srácok. A soti az ott van, az fontos, ugye? Na nézzük. Újabb lázongások a kaptárban. Újabb lázongások törtek ki a kaptárban a textilgyár bezárása miatt. A gyár helyén állítólag műhúsüzem fog nyílni, ám a textilgyári munkásokat az új tulajdonos nem veszi át, így rengetegen kerülnek az utcára. A kaptár rovar lakosságának így is mint egy fele tartósan munkanélküli, az óriási gyárkomplexum bezárása pedig csak olaj volt a tűzre. A munkások bezárkoztak az épületbe, őket csak rendőri rohamcsapatok tudták kifüstölni, de a számos utcákban közben sokan gyújtogatni és rongálni kezdtek. A zavargásokat ugyan pár órán belül sikerült beszüntetni, a kaptár közelében élők mégis arról számolnak be, hogy a környéken szinte forra levegő. A cég játékainak art style-ját még mindig csípem. Ja, amúgy nézzük az oldalukat, nézzük a játéknak az oldalát, milyen jól összerakták. Például a weboldalát.
Vadbandák terrorizálják a várost. A híret maffia klán az úgynevezett Wessler birodalom bukásával talán csak rosszabb lett a helyzet, mint bármikor volt. A klán darabokra szakadt. Valóban. De egyre többen számolnak be róla, hogy több kisebb csapat alakult a hanvaiból. A rendőrség jobbára tehetetlen ellenük, mivel ezek a szervezetek látszólag legális tevékenységből finanszírozzák magukat, legalábbis a felszínen. Szóval amúgy a játék így az első rész után van. Ez alapján. Tehát az első rész után játszódik. És hát ezt fogja követni majd ugye nyilván a második rész. Szóval így időrendben itt kell elhelyezni ezt a gémet. Ilyen bemondós a hangom? Szevasztok, srácok. Azt szeretnéd hallani, hogy mikor jön a 920-as szolnoki vonat? Nem tudom. 920-kor? Konix. Ez a trükk. Ezt megnyomkodtuk. Meg lehet nyomkodni a zenegépet, meg a pénztárgépet. Meg a lámpákat. Ő itt Frank. Hé, félkarú Frank, hogy ityeg? Á, ne is kérdezz, Zip, teljesen ki vagyok. Szarmeló, szarügyek. Na, ne csikázz, mesélj. Úgyis különösen lassú ez az este. Tényleg hallani akarod? Na ne, hisz ismersz. Egy jó pletykáért ölök is, ha kell. Ez igaz, na jó, szóval, hogy szarügyek, azt nem képletesen értettem. Jól kezdődik. Két ganajtúró kért meg, hogy göngyörítsen fel az ügyet. Valaki egy ideje csócsálta a trágya szállítmányaikat. Fúj. Ja, a nyomok egy csapat légyhez vezettek. Cuki fiú Jim mond valamit? Az a dagadt pacánk, aki fél setét várost vitte, mielőtt kipateroltak titeket rovarokat a peremre? Nem is más. Szőrösegek. Nem kispályás figura, az biztos. De a vicc, hogy a trágya nem nekik kellett. Hanem, ki szereti még a trágyát? Meglepődnél. Fúj, megint. Ja, szóval végül kiderült, hogy az egész ügy mögött Mick áll. Micsoda? Mócsing Mick? Teljes, szőrös életnagyságában. Szarva. Ja, szó szerint. És mi lett? Még semmi. Dolgozom az ügyön. Az eltűnt trágya varázslatos ügyén. A kaptár pedig sohasem alszik. Hát, irigyellek, haver. Gondolom. Na de mi a mérged, mondd? Nem is tudom. Lássuk csak. Ó, ez a rendelés gomb. Legyen egy mindig nemeshet presszó, 4 cukorral le lehet, ahogy szoktam. Valahogy illik ehhez az estéhez. Jó választás, már érkezik is Frank. Itt van. Frank Castellini, szarvasbogár, Lucanus Servus. Frank egész életében zsaru akart lenni, de sohasem vették fel az akadémiára, ami nem meglepő, mivel hogy rovar. Az elmét teljesen azonban sose adta fel, és idővel, no meg rengeteg munkával, a kaptár legjobb magánnyomozója lett. Régi harcostárs és jó barát. Sajnos mindig pont kétszer annyi veszélyt vállal, mint amennyit kellene. Általában jó sok cukorral kéri a kávéját. Ott van, mindig nem eshet. Naplemente csótány városban, későtét vágyak és karamella általi halál. 3 szórás karamell. Szervusz. Beles farkas menü. Lupus kedvence pirítós. Vadvidék és a setét város. És a kaptár. Mit tudom, hogy melyik micsoda. Sötétváros, Clovil egyik híret negyedét, a Salva negyedet másnéven Sötétvárosnak is nevezik. Ezt a gúj nevet arról kapta, hogy a lakói szinte soha se látják a napfényt. Az égbeszökő épületek és az azokat összekötő hidak és folyosók sűrű szövedékétől. Mielőtt a kaptárba száműzték volna őket, a legtöbb rovar ebben a negyedben élt. A kaptár pedig... A
kaptár valójában Mike Lowe részét képezi, ám amióta a rovarokat teljességgel száműzték erről a területre, külön életet él. A kaptár vészesen közel áll a forrásponthoz, és az csak ront a helyzeten, hogy a Veszler birodalom bukását követően több kisebb banda is idefészkelte be magát, ahová nem lát el a Clovilli rendőrség szeme. Bár elméletileg itt is a Clovilli törvények érvényesek, valójában a városrészt ezen keménykezű bandák uralják, akik a tömegek nyomorából meggazdagodva zsarnokoskodnak. Let's see. Oké, szóval nézd meg a receptet. Mindig ez legyen az első, próbáld meg memorizálni, de ha nem megy, nem szégyen, bármikor újra megnézheted a noteszedben. Hát ez nekem nem megy. Ilyeneket megjegyezni. Hát azt se jegyezzem meg, hogy mit reggeliztem. Na szóval. Mindig nem eshet. Csészébe, espresszó, szórás fahéj, csöpp méz, csöpp tej, félig megkeverve és 4 cukor. A kávéhoz víz kell, igaz? És jobb, ha forró. Forralj egy kis vizet. A presszó kávéhoz egy adag víz kell, a hosszú kávéhoz 2 és így tovább. Idővel magától fog menni. Oké, szóval ez... Ehhez akkor egy víz kell. Na. Pont nem látjátok amúgy miattam, de egy adag vizet beleraktam. Na. És akkor most kell nekünk... Szerintem azt oda át lehet rakni? Vajon? Vagy hogy kell ezt csinálni? Szerintetek? Ó, akkor most van tele. Oké. Csodás! Most fogd az edényt és öntsd a vizet a gépben. Ideje kávét őrölni. Fogd a kávét, tedd a darálóba. Mi? Ja, a darálóba. Tessék. A tekerő segítségével őröld meg a kávét. Szép munka, most öntsd az őrölt kávét a kávéfőzőbe. Tessék, a kávé szint fullos, a víz szint is fullos. Fogj egy csészét, poharat vagy bögrét a recept szerint, és tedd a gép alá. Na nekünk az kell. Csésze, pohár vagy bögre, tehát ez csésze. Tehát fogjak egy csészét. Ja, igen, ott van. Amúgy highlightolva volt. Most, hogy a csésze helyén van, húzd meg a kart, és már készül is a kávé. Ideje ízesíteni. Figyeld a receptet, de az is előfordul, hogy egy-két vendég valami extra dolgot is kér. Amit viszont muszáj lesz fejbe tartanod, vigyázz, csak annyit tegyél bele mindenből, amennyit a recept ír, vagy a vendég kér. Jó. Tehát. A recepthez kell tej, méz, fahéj, és kell 4 cukor. Ez gondolom egy csepp volt. Gondolom. Majd kiderül. És egy szórás fahéj. Jó. És 4 cukor.
Jó. Végül nem maradt más, mint megkeveri a kávét, már ha a recept úgy rendelkezik. Vannak kávék, amiket alaposan át kell keverni, de vannak olyanok is, amiket csak félig, vagy amiknél tilos a keverés. Félig kell megkeverni, srácok, ezt. Ott van. Voilà, egy kávé költemény, ennyi az egész. Fullas lett, srácok, még achievementet is kaptunk. A játékosok 75%-ának ez az achievement már megvan. És van 16 achievement. És kell olyat csinálni, ami 60% alatt van. Szolgálj fel 20 teát, 30 kaját. Fejezve a sztorit 100%-kal. Az örök fényességre zip, ez a napon fénypontja. Úgy érted az STD? Úgy, még mindig te csinálod a legjobb kábét a városban, szőrös kis barátom. Ugyan. Tudod, hogy nem dicsérek feleslegesen, szóval vedd csak magadra. Hát, ha te mondod, Frank. Na, ettől kicsit sikerült életet venni az ízelt tagjaimba. Mesélj, Zip, mi újság veled? Hát, ahogy egy régi haverom mondaná, valaki mindig éhes, valaki mindig harap és valaki mindig meghal. Clovil, az Clovil marad. Csak nem egy eredeti, Sunny. Na ne, hogy az. 100% eredeti. Egyébként, most dolgozom valami személyesen is. Valami tényleg nagyon. Na, ezt jó hallani, megváltjuk a világot. Aha, meg hát. Helyes, aztán nem avatsz be a részletekbe? Hát, nem is tudom. Na, ne csigálsz, tudom, hogy csak ezért jöttél. És végül úgyis elköpöd. Na jó, szóval van ez a pacák, egy Milo nevű rovar, aki segít nekem a futrinka melókba. Amióta bezárták a textilgyárat, és valami új húspotlógyárat húztak fel a helyére. Na de most figyelj, vajon ki viszi azt a bizniszt? Szőrös rossebb, csak nem... Ez is a jó reg Miklász. Aha, beletrafáltál, Pajti. Ez a majom minden kétes ügyletbe benne van manapság. Rosszabb. A kaptár bűnbandáit lényegében már ő irányítja. Felkapaszkodott kis... Hoppá. Ja, és akkor itt... Frank Castellini, avagy a Frank félkarú. Castellini senki se tudja mikor és hogyan, de elveszítette az egyik karját. Azt beszélik, egyik fogadáson nyert el tőle valaki, de lehet, hogy csak Mende mondta. Mindenesetre kőkemény történet, lehet a dolog mögött, de ő kőkemény figura, a kaptár legjobb nyomozója és régi öreg barát. Tényleg amúgy, észre se vettem. Ez menő, mondjuk. Tudtam, hogy valami fura volt. A színek. Na nézzük. Mo Ching Mik. Bár sok más néven is fut, Ibn Wessler, Clovil legnagyobb gangsterének jobb keze volt, mielőtt a birodalma bedőlt. Természetesen ő is beszállt a Wessler birodalom maradványain marakodó kutyák közé, ami persze azóta is tart. Ne festd a majom ördögöt a falra. Hé, hát kit látnak szemeim? Hello, urak! Hello, Mik, örülök, hogy látlak. Ne az úgy, Zip, nagyon szarul áll. Hello, Frank, szépen összefújta ide a szemetet a szél, mi? Úgyhogy kiengedtek a kaptárból. Ez még köztes zóna, Mik, mintha nem tudnád. Csak ülök veletek, srácok, ugyan nem kell ez a morzos hangulat. Csak mondom amúgy, hogy Miknek aranyfoga van. És ez a hegyomlás?
Ja, ez? Ez itt Sándor. Új fiú, de erős. Mint egy bika. Aha. Hello, urak. Hello, neked is, nagyfiú. Na, mit kértek? Elég sok a dolgom. Nem nagyon érek rá csevegni. Sok a dolgod, mi? Ja, látom. Na, de nézzük csak. Mit is kérünk? Nem is tudom, mikor láttam utoljára ekkora megtermett barmot. Mindig szerette kétajtós szekrényekkel körülvenni magát. Bizonyára valami kisebbségi komplexus lehet a dolog mögött. Szóval ő itt Rózsafalvi Sándor. Magyar szürke marha. Bos Taurus. Míg testőre egy nagy darab mamlasz jókora szarvakkal. Talán a szíve a helyén van, ha az esze nem is. Úgy tűnik, a teákat kedveli. Na nézzük Mikket. Ő pávián. Mick Castella vagy Mongrel Mick, az egykori maffia vezér Ibn Wessler jobb keze volt, mielőtt annak birodalma szétszakadt volna. Azóta Mick saját bandát vezet, ami a kaptárba fészkelte be magát, és ami valami igazán veszélyes és rejtélyes dologba mesterkedik. Általában egy kis viszkit kér a kávéjába. Ez az első boss fight. Na nézzük. Na szóval, én kérnék egy éjsötét vágyak, dupla hosszú kávét és egy lupusz kedvence pirítóst. Valami húsosat mellé? Még mindig csak a klasszikus műhúsokat árulod, vagy van valami új is? Arra célzol, van-e igazi húsunk? Nyitott könyv vagyok neked, Zip. Aha, hát még mindig nincs, még mindig illegális. Ó, micsoda blamma, mi? Na, akkor csak az lesz, amit mondtam. A kávémba kérlek, löttyincs már egy kis viszkit, oké? Okay? Mint a régi szép időkben. Aha, vettem, és te, nagyfiú? Én csak egy teát kérek. Hát ez menni fog, de mégis mifélét? Hát, mondjuk, legyen egy, hát nem is tudom. Haritis szerelmére. Meg az összes istenekre, dönts már, fiú! Oké, akkor egy epres álmok teát kérek. Epres álom, hát beszarok! Hát igen. Oké, és már készül is, urak? Csak gyorsan, öregem, ezzel a dolgunk, és fiatal még az éjszaka. Ja, nem ezt a gombot kerestem. Let's make something special. Szóval, csináljunk egy tökéletes teát. Ennél mi se egyszerű. Először is jobb, ha megnézzük a receptet. Szevasztok, skacok. Na. Szóval, epres álmok. Fogj egy bögrét és tedd az asztalra, pont a vízforraló mellé. Tölts forró vizet a kiöntőbe, majd onnan a bögrébe. Kész. Válasz ki a filtert, általában egyet, de bizonyos receptek akár két filtert is igényelhetnek. Fogd a bögrét és helyezd a jobb oldali tálalóra. Ó, jöhet is az ízesítés és a fűszerezés. Ne szerénkedj, kicsit bolondítsuk meg a kicsikét. Két szórás nát cukor, egy szórás virágpor. És a vendégnek. Szép munka! Azt hiszem. Yeah, ott is van. The way you do it. Let's make something special. Na, azt mondja, hogy éj sötét vágyak, egy kötőjel három whisky.
megtanultok itt, srácok, hogy ezt hogy kell csinálni. Azt mondja, hogy egy. Egy, ha minden igaz. Kézműves kávébiznis most amúgy is menő. Akkor indíthatom, igaz? Jó. Szóval kell bele... karamell. Egy szórás. Aztán két szórásnál cukor. Jól meg kell keverni. És akkor a viszkit azt most töltjük bele. Tessék, még ezen is keverünk egyet. Na, kész. Nagyon elégedett. Hát azt mondta, hogy egy kötőjel három whisky, szóval három. Nézzük alaposan a receptet. Na. Serpenyőbe zsír. Aha. Jó, tehát pirítóst kell csinálni. Adj zsíradékot a serpenyőbe és állítsd be a hőfokot a sütőn. Minél magasabb a hőfok, annál gyorsabban sülnek meg a dolgok. Jó. Tessék zsír. Tedd a fő összetevőt a serpenyőre, egy serpenyőbe tehetsz több hozzávalót is, de akár süthetsz mindent külön. Aha. Tehát két szelet kenyér kell most. Vagy most mi van? Most nem azt csináljuk? Most nem a pirítóst csináljuk? Én azt hittem, hogy a fő összetevő a kenyér. Most akkor nem a kenyeret kell? Hát én azt mondtam volna, hogy most a kenyér jön. Ja, hogy egyszerre csináljuk a dolgokat, oké. Okay. Na, tehát akkor serpenyőbe olaj és egy tojás. Jó. Figyelj oda, hogy az étel pont jól készüljön és ne égjen oda. Ha készen áll a tálalásra, tedd a tányérra. Jó. Hát igen, az mondjuk baj. Készen minden elem jöhet a fűszerezés, díszítés és tálalás. Na. Azt mondja, hogy két szórás só, két szórás zöld fűszer, két csöpp fűszeres olaj. Oké. Okay. Közben nem lehet ezeket kikapcsolni? Nem. Úgy néz ki, nem lehet kikapcsolni. Szóval só. Zöld
zöld fűszer. És ez pedig a fűszeres olaj. Ez az, így csinálja egy öreg zipséf. Ötös lánc. Normál játékmódban maradsz? A normál játékmódban a mini játékok összetettebb és részletesebb tevékenységek. Az eredmények ebben a módban elérhetők, szóval ezek az achievementek. Sorry módban a mini játékok egyszerűsített, rövidebb és gyorsabb szekvenciák, de az eredmények nem érhetőek el. Még mindig te vagy az Ezzi. Ezt nem veheti el tőled senki. Kösz! Köszönjük szépen! Te meg növesz már tököt magadnak, te marha! Teljesen beégetsz! Oké, főnök! Szőrös mindenségit, meg vagyok áldva ezzel a mamlasszal! Kösz, hogy betértetek még most, ha megbocsájtasz! No! Még annyira azért nem sietünk! Kár! Hallottam ám! Tudom, azért mondtam! No! De azért ez akárhogy is, de jól esett, enyves! Ne hívj így, oké? Tehát ez volt a régi zsivány neved, nem? Sose szégyeld, aki vagy Zip. Ez a jó tanács tőlem jön. Ráadásul ingyen. Sose szégyeld, aki vagy. Aki voltam. Aki voltál, aki vagy. Mi a különbség? A vadállatok sose változnak. Ezt hidd el nekem, mint régi barátodnak. Voltunk mi valaha barátok? Vannak igazi barátok egyáltalán, Zip? A barát is csak egy olyan ellenség, aki még nem mutatta ki a foga fehérjét, igaz-e? Ma különösen bölcs vagy. Na, bölcs és igazságos, mint a mi jó Hector királyunk. No, én megyek, hosszú még az este, viszlát, urak. Hello, Frank, kösz, hogy benéztél, mint mindig. Viszlát, Frank, remélem minden oké a kaptárban. Tőlem kérdett, hisz te is ott bandázol, nem, Mick? Ups, lebuktam. Na, viszlát. Viszlát, öregem. Zsinder. Köszi szépen. Köszi szépen a 10 hónapost. Na, most, hogy így 6 szem közt maradtunk. Hűha, ez komolynak tűnik. Köpjétek el, mit akartok. Onnan jövök, ahonnan ti. Voltam azon az oldalon, nem kellenek a piti trükkök. Egy ideje az egyenes beszéd a kenyerem. Ó, tényleg? Hát akkor talán mégis képes megváltozni egy állat? Akinek megvan a gerince hozzá? Áó. Bocs, de nem bocs. Na, félre a mellébeszélést, a kaptárban nem sokára lázadás lesz. Gondolom, éreztette is itt a peremen. Lázadás mi? Azért ott még nem tartunk. Van itt nálam egy táska, pénzzip. Ezzel megbeszéltük még. A hely nem eladó. A kávézó addig itt áll, amíg én is itt állok. Nézd csak a pultra, Zip. Ezen a gondon könnyen segíthetünk. Nincs már mögötted az öreg Wessler, Mick? Nem mernél ilyet lépni. Nem-e? Szerinted mégis ki a francot érdekelne, ha itt a világperhemén, a kaptár határában holtan találnának egy koszos mosómedvét? Ugyan, Zip. Rákennék a dühös rovarokra, ami még segítene is az én ügyemen. Káosz akartok, mi? A terveink maradjanak csak a mi terveink, Zip. Szóval, mi a válaszod? Nem, és nem lesz holnap, és azután is még. Köszi szépen a pergetés, srácok. Hát jól van, te kis mocsadék, de nehogy azt hidd, hogy ezzel vége. Két napot kapsz, hogy utoljára átgondold a dolgot. Holnap után este visszajövök, és végső választ kérek, aminek már végső következményei lesznek. Ha ettől jobban alszol... Gyerünk, Sándor! Igen, főnök! A pisztolyt itt felejtette, nagyfiú. Ó, igen, köszönöm. A nagy vadakra kussolj és gyerünk! Végre elmentek. Na, miért van egy érzésem, hogy bitankoszú lesz ez az este? Melinda. Ó, drága látos Melinda, olyan ezen a környéken, mint egy darab gyémánt a szénbányában. Gyönyörű és ritka,
de mégsem olyan törékeny, mint amilyennek tűnik. Meninda Madelina Okwart, Tölgyfaszender, Marumba Quercus. Meninda egy szerény, csinos, kedves, virágárus lány, aki majdnem minden nap betér a kávézóba egy forró kávéra és egy kis csevelyre. Sajnos nem sokat tudni a múltjáról vagy a céljairól, de az biztos, hogy mindig megtelik a levegő élettel és jókedvel, amikor jelen van. Az édes, gyümölcsös és karamellás ízeket szereti. Ó, üdvözlöm, kedves Melinda! Milyen megtisztelő, hogy betér! Ugyan, Ziv, hisz minden nap jövök. Nem kell mindig, még mindig ilyen udvariasnak lennie. Nekem nem fáradtság, kedvesem. Tényleg nem az. Hát nem haltak még ki a gentlemanek? Nem jók a kilátások, de azért néhányan még tartjuk a frontot. Helyes, helyes. Mit adhatok ma este, kedves? Hát nem is tudom. Lássuk csak. Van abból a karamellás, műhús, poros, narancsosból? Hogy is hívták? Még mindig van, kedves. Naplemente, Csótányvárosban a neve. Őrületesek ezek a nevek, hogy jut eszébe ez a sok költői ötlet? Költői? Ugyan? Csak úgy beugranak. Fantasztikus, tényleg az, tényleg az. Nos, akkor Zip egy Naplemente Csótányvárosban, kérek. Igen, kisasszony, már is érkezik. Let's see. Let's see. Na. Pohárba kéri. Ide több víz kell. Kétszórás karamell. Kétszórás húspor. Három csöpp narancslé és nincs keverés. Nagyon megy ez, srácok. Ja, oké, akkor úgy néz ki, hogy a... ezt így csinálja. Jó. Kétszórás karamell. Kétszórás húspor. Három csöpp narancslé. Jó. És nincs keverés. Yeah, that's the way you do it. Hát ez valami fantasztikus volt, Zip. Le a kalappal. Ugyan, magácska túlolsz, kedves Melinda. Lebuktam, haha, még mindig túlzok. Kivétel, ha a kávéról van szó. A kávét nagyon komolyan kell venni. Úgy is van, nagyon egyetértek. Ki is kéne írnom az ajtóra. Maga lesz az új szlogen kitalálója. Nehéze legyen, Zip, mert elpirulok. Jegges kávém is van. Haha, hagyja abba. Tudja, Zip, mindig, amikor idejövök magához, az a napom egyik fénypontja. Tényleg? Ez megtisztelő. És igazából ha azt hiszi... Ha hiszi, ha nem, nekem is. Hogyan csak lódít engem. Soha nem tennék olyat. Tudja, egész nap csak dolgozok és dolgozok a boltban, meg az utcán. Árulom a virágokat és végtelennek tűnnek a napok. Na látja, ezt tudom, milyen érzés. Ráadásul, ki akar ma még virágot venni? Nem igaz? Csak rohanunk, és senkinek sincs már szüksége rá, hogy megálljon és megszemléljen egy szép virágot. Nagyon igaza van, Melinda. Nem is sejti mennyire. Az apám folyton azt mondogatja, hogy keresek valami normális állást, egy normális környéken, valahol a belvárosba, de... Tudja, az az igazság, hogy akármilyen kihalt és koszos is errefelé, a kaptár és a város határának mégis van egy sajátságos romantikája. A senki földje. Hogy úgy mondjam, ahol állatok és rovarok is nagyjából békében élednek egymás mellett. Nagyjából.
Nem tudom, miért ilyen? Nem véletlen, hogy itt vagyok, és annak idején ezt a helyet vettem meg. Tudja, kedves, úgy éreztem, ahhoz, hogy új életet kezdjek, el kell szakadnom a régi környezettől. A régi barátoktól, régi jelenségektől, régi hibáktól. Itt pedig úgy éreztem, nagyobb eséllyel kezdhetek tiszta lappal. Bár a múlt itt is utolért. Remélem, nem hánytorgattam fel valami régi rossz emléket. Jaj, nem, dehogy. Miattam ne érezze kellemetlenül magát. Öreg vagyok és savanyú. És néha elég harapós. Ugyan Merzi, maga az egyik legjobb szívű állat, akit valaha ismertem. Én. Köszönöm. Adja csak, Zip. Nagyon szívesen. Szőrös egek, hát már megint te? Kisasszony. Uram? Megmondtam Miknek, amit megmondtam, nem? Nem szükséges visszaküldeni a verő gyerekeit. Értettem a szép szóból elsőre is. Én nem azért jöttem, higgy el. Ezúttal teljesen önszántamból vagyok itt. Akkor kibököd, mit akarsz, kölyök? Nekem sajnos most mennem kell, viszlát? Várjon még, Melinda. Szép, közpajtás. De ha már itt rontod az levegőmet, legalább vegyél is valamit, oké? Aztán felőlem elsíratod, amit akarsz. Köszönöm, Mr. Zip. Most már, Mr.? El ne piruljak. Szóval, mi a mérget, fiú? Ezúttal valami erőset kérnék. Erőset? Úgy érted az ebres álomnál is erősebbet? A legerősebbet. Ó, vagy úgy? Oké, akkor neked egy kutya harapás szőrivel le lesz szükséged. Kutya mi? Hát, ha maga mondja. Én mondom, és jobban hallgatsz, nem őcsi? Ahogy elnézem azokat a búsbarom szemeidet, pont ez kell neked. Oké. Let's see. Na, ez is poharas. Na. Szóval, víz. Ja, oda, igen. Na, 2 órás húspor. 2 csöpp tej. 1 shot whisky. És félig megkeverve. Yeah, that's the way you do it. Yeah. Na? Őszintén, sose ittam még ilyen jót és ilyen... erőset. De nem az utcáról jöttél, igaz? Úgy értem, nem vagy egy telepi gyerek. Jól gondolom? Nem, de honnan tudja? Igazi belvárosi figurának tűnsz. Annak is a tehetősebb részéről. Én messziről kiszúrom. Valóban így van. Maga nagyon jó megfigyelő. Ne ízelek, fiam, mert azt utálom. Igen, értettem. Na, ha megittad, mondd csak, mit akarsz. Mik tudja egyáltalán, hogy itt vagy? Nem tudja, és nem is kell megtudnia. Mégis hogy keveredtél bele ebbe az egészbe? Persze, akkora vagy, mint egy ház, de őszintén szólva, nem tűnsz annak az erőszakos típusnak. Mert nem is vagyok az. Én csak pár hete vagyok Mikkel. Az apám, hát ő, szóval... Várj, nem akok tovább, kitalálom. Tartozott neki, igaz? Igen, de honnan? Szóval Mik... Téged kért a tartozás fejébe? Hát ez még tőle sem szokványos. Valami olyasmi. Azt mondta apámnak, én majd ledolgozhatom az ő tartozását. Tudta, hogy apám annyira eladósodott, hogy mást úgyse kaphatna már tőle. És mi lett? És ledolgoztam a tartozást, amiben megállapodtak. Hát akkor? Mik nem engedett el, és azt hiszem nem is fog soha.
Hát, ezért nem kötünk paktumot az ördöggel, fiacskám, mert abból nincs kiszállás. Most már ezt is tudod. De én azt hallottam, hogy... Hallgatlak. Azt hallottam, hogy maga megtette, hogy sikeresen kiszállt és hátrahagyta a... Hát tudja, a... A sötét múltamat? Azt. Nos, éles látású fiacskám. Ha annyira sikeresen hátrahagytam a múltamat, hogy van mégis, hogy te és a drága látos urat itt grasszáltatok és életveszélyesen megfenyegettetek, mi? Hogy egy jó órája még stukkert csaptál az asztalomra, he? Hát... Hát, ebből nincs kiszállás, fiam. Abba hagyhatod, igen, de akkor is a sírodig fog üldözni. Pont olyan, mint az alkoholizmus, meg a szerencsejáték függőség. Ha azt az utat választod és tényleg ki akarsz szállni, az életed menekülés lesz. Mások és önmagad elől is. Értem. Szőrösegek, rohadjon ki az a jó szívem. Na ide figyelj! Igen? Tisztázzunk először valamit. Nő van a dologban, igaz? Micsoda? Ezt meg honnan tudja? A nagy vadakra, őcskös, hát minek nézel engem? Madárnak? Na ide figyelj! Talán tudok segíteni, de csak akkor, ha te is segítesz nekem. Tényleg? Tényleg megtennél? Na, elvégre is én vagyok a jóságos tündér öreg anyád. Ezt nem értem. Nem is kell, csak holnap gyere vissza, lehetőleg mik nélkül, oké? Addig kitalálok valamit. Úgy lesz, és egy életre lekötelezett Mr. Zip. Hagyjuk a miszterezést, mert felmegy a savam tőle. Zip vagyok és kész, neked és mindenki másnak is. Szevasztok, skacok. Hát igen, itt a viszkis kávét nyomják. Mózes. Mindenkit examinoltunk. Mózes Whiteflower, a Clovilli rendőrség egyik főnyomozója. Szinte soha nem látni a társa Plató nélkül. Furcsánom is, hogy ezúttal egyedül tért be hozzám. Valami olyan dolog bártotta magát, amiben még a társát se havatta be? Vagy Plató közben éppen máshol szaglászik? Tibeti róka. Mózes Whiteflower és társa Plató Palladias meglehetősen híres figurái a Clovilli rendőrség kötelékének. Mózes tényleg tehetséges, sőt egyesek szerint egyenesen zseniális nyomozó, de folytonos versengésük és szivakodásuk a csirkekopokkal gyakran nevetségtárgyává teszi őt és a társát. Ezen kívül meglehetősen snob figura, aki egyszerre sármos és kiállhatatlan. Fogalmam sincs, hogy issza a kávéját. Hé, Mózes, jó öreg barátom, hát téged aztán nem sűrűd látni erre. Mi újság a szépséges Clovilli rendőrkapitányságon? Semmi különös, Zip. Szépen kipufosztod ezt a csehót, azt kell mondjam. Ó, köszönöm, uram, tőled ez különösen megtisztelő. Elnézést, de nekem mennem kell. Köszönök mindent, Mr. Zip. Hé, nincs Mr. Zip, és kész, oké? Ó, igen, köszönöm, és viszlát, Zip. Uram? Hello magának is. Hát, ebbe meg mi ütött? Úgy duhant el, mint aki szellemet látott. Hát, te legalább úgy kitűnsz innen, mint egy szellem, de aztán ki tudja, fura egy figura volt. No, de tényleg, mi szírozott ide a világ végére? Nem is tudom, mikor láttalak itt utoljára. Mondjuk, soha? Ezt a szót kerestem. Nem Hobdognak hívták ezt a helyet? Újra rendeltem az életem, Mózes, szóval a helyet is átneveztem, tudod? Túl sok rossz emlék tapadt ahhoz a névhez. No, de mi áradban? Már nem adok tippeket a zsaruknak, ha nem haragszol. Az is csak bajba sodort. Sajnos nem sokára el fogom mondani, Zip. Sejteted, hogy nem csak a kávédért jöttem, legyen akármilyen híres is. De előbb azért innék valamit, ha már kénytelen kelletlen itt kell lennem. Oké, titkolós csak, addig meg regéld el nekem, mit is innál? Hát, nézzük csak. Bolyós egek, nincs valami normális kávéd? Nincs. Ha egy sima presszót akarsz, kurikázz csak vissza a belvárosba, öreg róka. Ez már egy úri hely lett. Úri hely? Ó, tényleg? Nem tűnt fel?
Hát a kecske anyádat, Mózes. Jól van, csak nyugalom. Belemegyek a játékba. Új zip, új hopdog, nem igaz? Zips, kefé. De amúgy, ja, valahogy úgy. Akkor egy, lássuk csak, egy... A mi ember hányása. Komolyan? Miért? Sok rovar oda van érte, főleg a mézgyári munkások. Azt hinné, delegük van a mézből meg a hányásból. De, soha. Na jó, akkor egy lángoló klóvilt kérek. Már csak a neve miatt is. Fogadni mertem volna. Már jön is. Let's see. Na. Ő bögrébe kéri. Jézusom. Jó. Szóval. Jó kis hányás. Na szóval, bögre. Na várjatok. Igen, az nem a bögre, ez a csésze. Ez a bögre. Szóval bögre. Egy bögre presszó. Jó. És most ez kell. És ide átnyomunk ide, így. Szóval most jön az ízesítés és fűszerezés. Tehát megcsináltuk a bögre... Félreértettem, srácok. Várjatok. Szerintetek előről lát újrakezdés? Na, mert hogy az van, hogy a bögrébe ugye... Hát oda bele lehet, tehát hogy abba belefér a pohár is, jó, most már értem. Szóval, hogy ott a pohár az nem azt jelentette, hogy pohár, hanem hogy ugye longot kér bele. Hogy hosszút kér bele. Persze, és hosszú egyszerre. Jó, megvan most már amúgy. Félreértettem. Micsoda kívánságaitok vannak itt, srácok. Ízes fahéjas lette. A minden így kacog. Na szóval először is kér egy espresszót. És most meg egy hosszú. Nagyon jó. És akkor most jött a fűszerezés. Egy szórás kakaó, egy szórás fahéj, egy shot whisky és félig megkeverve. Kokoa. Fahé. És félig megkeverni. Ja, kész. Egy kérges kaptár kávét szeretnél? Nehezen vallom be, de... Igen. Ez isteni volt, Zip. Ha ez a hely nem itt állna, a kaptár határában talán még többet is jönnék. Csak nem gondod van a rovarokkal, Mózes? Á, dehogy. A mocskot és a bűnt nem bírom. Ha, akkor mit keresel a Clovery rendőrségnél? Ha, nagyon vicces, bár kétségtelenül találó riposzt. Kösz, Pajti. Azért Pajtig még nem vagyunk, Zip. Annyira még a te kávét se jó. Szomorú vagyok.
Miért van egy olyan érzésem, hogy nem csak a kávé miatt jöttél? Talán azért, mert az első dolgom volt az orrodra kötni? Igaz. No, de mégis, mi szél hozta ide a Clovil harmadik legjobb nyomozóját? Harmadik? Csak nem a kutyaütő csirkekopókra gondolsz? Úgy érted a kakasdóra, akik bedöntötték a Wessler birodalmat Clovil legnagyobb bűnszervezetét? Á? Dehogy. Csak szerencséjük volt. Na. De mondd csak, mi a helyzet mostanság errefelé, Zip? Nappal kék az ég, éjjel meg fekete. Na, szokásos. Szerintem sejted, mire gondolok. Szóval, hogy mi újság a rovarokkal? A rovarokkal és az állatokkal. Úgy hallottam, Patton elsik feszült a helyzet. Hát, figyelj, Mózes, a gettó túl zsúfolt. A mély szegénységben élők a saját testrészeiket adják el, vagy leszik meg, ha túl, hogy túléljenek. A rendőrség inkább be se teszi a lábát a kaptárba, nehogy véletlen be kelljen piszkolni a kezét. A bandák egyre erősödnek, és igazából egy köpésre vagyunk a teljes anarhiától. De egyébként semmi különös. Hát, szóval tényleg igaz. Tényleg az és az, hogy téged ez kicsit is meglep, tökéletesen jellemzi a Clovili felfogást. Amióta kipateroltátok a rovarokat a városból, törődjenek magukkal, mi? Majd valahogy boldogulnak. Nem intettem ki őket a városból, Zip. Ugyan, hagyjuk már a rizsát, Mózes. Ti, akik tehetetek volna ellene, nem tettetek semmit. Nos, mondjuk, hogy igazad van, Zip. Belátom. Most viszont pont azért vagyok itt, hogy a magam módján jóvá tegyem. Aha, én meg oposszum vagyok. Azt is hallottam, hogy Miken is sokat jár errefelé. Na, helyben vagyunk, mert te is ezzel a majommal jössz. Szóval... Az elég gyakran az túlzás, de nem sokon múlott, hogy ne ütközzetek egymásba. Tényleg? Itt volt? Ma este? Mit akarsz tőle, Mózes? Az titkos információ. Most már titkos rendőr vagy? Nem kell titkos rendőrnek lennem, hogy ne kössek a város legnagyobb spricliének az orrára belsős információkat. Ó, vagy úgy. Bocs, ez durva volt, és nem is teljesen jogos. Igazából jogos volt, de akkor is rohadj meg! Ezt megérdemeltem, kvittek vagyunk. Dehogy vagyunk. Azért, segítenél? Mégis pontosan miben? Bejutatni a kaptárba. Megbalondultál? Egy ilyen jól öltözött ficsúr ott 10 percet se húz ki. Még ha itt lenne veled az elmebajos társad, akkor sem. Még valami nagy dobásra készül, és amióta a székhelyet áthelyezték a kaptárba, nem látunk rá a tevékenységére. Félünk, hogy még nagyobb tüzet akar szítani ott, ahol már amúgy is parázslik a levegő. Hát, kérj engedélyt Bloodboy felügyelőtől. Ad egy papírt, és már mehetsz is. Aztán sok szerencsét, örültem, hogy ismerhettelek. Nem a papír a lényeg, és pontosan jól érted, Zip. Kell valaki, aki Tövirölhegyire ismeri a helyet. Aha, oké. Mondjuk, hogy segítek. Mit nyerek vele? Mondjuk, hogy nem égetik majd porig a csehódat. Ez elég jó érv. Szerintem is. Na jó, holnap gyere vissza. Este 8 körül. Frank egy régi jó barátom, magánnyomozó a kaptárban. Ha őt is ilyen szépen meg tudod győzni, biztosan segíteni fog neked, de nem ígérek semmit. Tudod mit, Zip? Nagyon pozitívan csalódtam benned. Meg vagyok adva. Igazából, ettől meg is éheztem. Hadd nézem csak meg az étlapot. Csak tessék. Mi ez az új húspótló? A meat? Hát, az, aminek hangzik. Műhús. De állítólag teljesen olyan az íze, mint az igazinak. Én nem tudom, nem kóstoltam. Egy ideje vega vagyok. Felfordul a gyomrom ezektől a szaroktól. Viszont ez most elég divatos, ráadásul nevetségesen olcsó. Szóval hülye lennék nem ezt használni. Hát, akkor próbáljuk is ki. Kérek egy sült löncsöt tojással és pirítóssal. Vettem, egy beles farkas menü rendel. Kitalálja ki ezeket a borzadályos neveket. Max költészet, Mózes. Talán túl kifinomult hozzád. Na persze, költészet. Let's make something special. Azt tetszik, Royce. Vízhelyet lehet viszkivel kérni? Viszki egy kis viszkisáttal. Nem, mert az hozzávaló. Itt nem lehet viszkivel kezdeni. Na nézzük. Beles farkas menü. Szóval... Egy serpenyő.
Még egy serpenyő, még egy serpenyő. Azt mondja, hogy kell egy olaj. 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 Zsír. Vagy vaj. Ja. Hoppá. Jó. Ki lehet dobni szerencsére. Szóval vaj. Olaj, olaj. Ide a löncshús kell. Egy szelet löncshús. Két tojás. Ide meg két szelet kenyér. Jó, akkor először is készül. Szevasztok, Venádió! Na várjatok, valami kimaradt. Egy szelet löncshús, kettő tojás és két szelet kenyér. Oké. Okay. Na, most jön a tálalás, díszítés. Kétszorás só, kétszorás bors, egyszorás zöld fűszer, egyszorás fokhagyma és egy csöpp ketchup. Hali, hali, szép jó reggelt, srácok. Szóval só. Bors. Azt mondja, hogy fokhagyma is kell. Egy szórás. Ketchup is kell. Ez de jó. Só, bors, fokhagyma, zöld fűszer kell. Azaz. Tetszett, hogy a ketchupot odaraktam. Hát, ez a húsbútló ízé. Na, szörnyű, mi? Zseniális! Tényleg? Tényleg. Én magam is meg vagyok lepve, de az egész finom volt. Le a kalappal. Aha. Jobb, mint az asszony főztje, mi? Ó, bocsánat, elfelejtettem. Semmi gondzip. Tényleg. Na jó, későre járzik. Lassan én is zárok, kösz, hogy benéztél, de azért ne gyere túl gyakran. Nem fogok, ebben biztos lehetsz. Azért holnap 8-kor itt leszek, hogy találkozzak az állattal, akit említettél. Rovarral. Igen, természetesen. Akkor holnap. Add át az üdvözletemet a szőrzsáknak. Latónak? Örülni fog? Biztosan nem. Nem. Valóban nem. Na viszlát. Hello, Mózes. Végre csend. Micsoda nap. Mik és a gorillája. Na, és most ez a karótnyált róka Mózes? Visszasírom az estéket, amikor csak egy-két fáradt rovar meg csavargó állat esett be hozzám. Minden esetre. Remélem, Melinda holnap is benéz. De most ideje összepakolni és bezárni a boltot. Holnap is lesz nap. De még milyen? Na srácok, mosogatás. Azt mondja, hogy most kell nekünk az.
Na, ez most nagyon tiszta lesz, srácok. 42-ig fölmegyünk. Jó. Most szerintetek mi jön amúgy? Szivacsa? Nem tudok mit kezdeni. Ó! Oh, bármit is teszek. Mik végül úgyis megkapja, amit akar. Ha csak nem találok ki valamit, de nagyon gyorsan. Talán még az a tagba szakadt barom is hasznomra lehet. Gondolkodj, Zip! Gondolkodj! Ez amúgy vicces volt. Finish the first day. Igen, direkt az igazság fáj. Második nap. Linda, ilyen korán, hisz még év csak kezdett esteledni. Tudja, Zip, én azon gondolkoztam, amiről tegnap szó esett, és nem bírtam ki, hogy ne térjek be rögtön. Ez nagyon kedves magától. Ugyan, Zip? No de, először is adhatok valamit? Ó, igen, nézzük csak! Szevasztok, srácok! Üdv mindenkinek! Hali, hali! Ezután egy cukorba fulladnékot szeretnék kérni. Tényleg? Ez őszintén meglep. Igen, ugye kicsit úgy érzem, két lábbal a föld fölött járok mostanság. Édes az élet, igazam van? Van, ahogy úgy, és mit tehetni még édesebbé, mint egy csomó cukor? Ez igaz. És kérhetnék bele egy... csak egy csöpp kis narancslevet is? Ahogy mindig szoktam. Természetesen már érkezik is. Let's see. Na nézzük, srácok. Szóval, egy kis pohárba fulladnék. Nagyon chill ez a game. Abszolút. Szóval ő pohárba kér két presszót. És egy szórás fahéj, egy szórás karamell, két csöpp tej, két szórás cukor, két szórás nem cukor, jól megkeverve és egy kis narancslé. Na, szóval akkor kezdjük az elején, fahéj. Egy. Karamella egy. Két csöpp tej. Két szórás cukor. Két szórás nád cukor. Jó, ezt jól megkeverjük. Kalácska már megint kezdi. Yeah, that's the way you do it. Csak azért nem játszok ezzel a játékon, mert nem elég szoktam le a koffeinről. Maga egy csoda, Zip! Hogy mondja? Látnia kéne az arcát. Hát én...
Csak arra gondoltam, hogy ez a kávé valami isteni. Életemben nem ittam még ilyen jót. Á, igen. Köszönöm, Melinda. Igazán lekötelez. Ha, maga nagyon vicces, Zip. Nem is tudom, mi lenne velem maga nélkül. Köszönöm. Mégis mit? Hogy ezt mondta. Jaj, kérem, Zip, ne hozzon zavarba. Tudja, kedves Zip. Igen, drága. Mostanában egészen újnak érzem magam. Mintha csak kicseréltek volna. Vagy most keltem volna ki a bábomból. Ezt jó hallani, és hogy? Történetem valami? Hát, az igazat megvalva mostanában sokat találkozok valakivel. Úgy érzem, úgy értem, szinte minden nap. Ó. Valakivel, aki megnevetett és mindig kedves velem, tudja? És úgy érzem, régóta csak erre vágytam. Hát, képzelje, csak én is hasonló helyzetben vagyok. Tényleg? Ó, de jó ezt hallani. Szóval... Tudja, Zip, azért van valami, ami mégis belerondít ebbe a képbe. Valóban? Mondja csak el, kedvesem. Hát, tudja, akiről beszéltem, ő nem olyan, mint én. Ő nem rovar. Ráadásul neki még van egy... Egy sötét oldala. Maga mindig tudnám, mire gondolok, nem igaz? De igen, sötét oldala. Valami olyasmi. Hát, kedves Melinda, ha az életben megtanultam valamit, az ez. Mindig kövesse a szívét. Budán hangzik, tudom. De akármit is mond az esze, ha nem követi azt, amit a szíve diktál, egész életében azon gondolkodik majd. Mi lett volna, ha? Érti? És az sose jó. Én már csak tudom. Az én életem tele van, mi lett volna, ha emlékekkel? Ó, tényleg? Nem is tudtam. Néha úgy érzem, az egész életem egy mi lett volna, ha? Jaj, nem mondjon ilyet, Zip, kérem. Nem akartam elrontani a kedvét, kedvesem, sőt. Tudja mit? Igaza van, hallgatni fogok a szívemre. Nagyon helyes. Az pedig, hogy maga... Hogy rovar vagyok. Igen, szóval... Sose érdekelje. Persze tudom, ezt nekem könnyű mondani, de higgye el. Ha elfogadjuk a korlátokat, amit mások állítanak nekünk, valójában magunkat börtönözzük be. Szőrösegek, micsoda demagóg bugyutaságokat hordok itt össze, mint ha tudnám, hogy miről beszélek. Ne haragudjon, kérem. Nem, Zip, nem. Nagyon is igaza van. Túlságosan is maga egy csoda. Mondtam már? Hát, ezt egész életemben elhallgatnám, kedves Melinda. Nekem most mennem kell sajnos, de köszönöm. Tényleg, és nem sokára látjuk egymást. Már alig várom. Viszlát, Zip. Viszlát. Remélem, nem sokára újra látom. És megjött a pávián. Mondjuk ezt a cukorbombát megkóstolnám, milyen lehet benne egy csepp narancs, de azt én is megkóstolnám. Jaj. Na, hogy tetszik nektek eddig a game, skacok? Hangulatban nagyon ott van amúgy. Azt amúgy 4 eurós gémről van szó, ami most 10% kedvezmény van. Hangulatos amúgy. Abszolút ott van, mint a csirkekopók. Nekem tetszik az előadás. Nagyon egy pont ilyen kell péntek reggelre. Ő magában a zenét is elhallgat. Nem tudom amúgy, hogy van ilyen külön OST része. Nincs. Ja, sajátos. Abszolút sajátos, és tök jó, hogy ez ilyen kis hazai kezdeményezés, úgymond. Hangulatos és így, hogy közben még egy csomó minden történik, nem csak kávét főzünk. Ja, hát igazából, megmondom őszintén, engem ez a része érdekel a leginkább, amikor itt dumálunk a tagokkal. Ez a kávé főzős része adja azt, hogy így nem csak egy történet van, hanem hogy így még azért csinálunk is valamit. Ja. Úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy a másik két nap majd mi fog történni, de
Hát egyelőre ennyi volt így ez a kis belekukkantás, ilyen kis kedvcsinálás, hogy hát esetleg ti is kipróbáljátok, de ha nem, akkor pedig én végigjátszom, mert ez nagyon tetszett, meg hát magyar gémről van szó, szóval végig kell nyomni. És hát továbbra is várom a második részét a csirkekopóknak, úgyhogy ez tényleg egy jó kis, hogy is mondjam, ilyen kis vágy fokozó alkotás így a kettő között. Ja, úgyhogy örülök, hogy tetszett nektek, még folytatjuk.